Nincs még egy hely a világon, ahol minden lépésed és minden pillantásod új élvezetet jelent, gondolkodásra késztet és arra ösztönöz, hogy megismerd a gyökereidet. Izrael, a Biblia földje, a kereszténység bölcsője, a kezdet kezdete, az a hely, ahol egyszerre érintheted a múltat és érezheted a jövőt. És a 6. hónapban Isten Galilea városába, Názáretbe küldte Gábor angyalt. Mária és József Názáretben éltek. A város templomainak és egyéb nevezetességeinek megtekintése valójában egy csodálatos utazás a kereszténység szülőhelyén. Itt tették közhírré Jézus születését, és Jézus itt nőtt fel. Meg annyi fontos nevezetesség, az angyali kihirdetés bazilikája, amit Mária szobája felett építettek, ahol Gábor angyal hírét hozta, hogy Mária megfogant a Szentlélektől. Mária kútja és számtalan más templom és kolostor található a festői városban. Itt valóban csak egy kéznyújtásnyira vagy a kereszténység gyökereitől. És József is felment a galileai Názáretből Júdeába, Dávid városába, amit Betlehemnek hívtak. Betlehem, Jézus szülőhelye. Amikor keleten feltűnt egy fényes csillag, megszületett Jézus. A születés templomában egy ezüst csillagba vésett írás 5 nyelven hirdeti a hely jelentőségét. Itt született Jézus, a szűz gyermeke. A galileai látogatás olyan, mintha Jézus misszióját éltük volna meg. Csodálatos a tó látványa, ahol halászott, ahol körülvették tanítványai. Itt Galileában, pontosabban a Genázáreti tó környékén tanított Jézus. E ritka szépségű táj számos nevezetessége, vallási és lelki felüdülést kínál a látogatónak. Jézus az én apám, tudja? Nekem ő a legfontosabb. Itt lenni, ahol ő járt, ahol élt, ahol tanított, ez olyan, mintha valójában vele lennék. Itt ülünk a hegyen, mint egykor a tanítványok, és Jézus szavait halljuk. Jézus itt a kánai mennyegzőn tett először csodát, amikor a vizet borrá változtatta. A kenyér és a halszaporítás csodája Tivéria közelében történt. Ő maga Kafarnaumban élt. Jézus nyomában lépkedni, látni Galilea tavát, egyszerűen valósággá változtatja azt, amit a leírásokban olvastunk. Itt minden életre kell, igaz lesz, nem csak szavak a papíron. Itt, a Boldogság hegyén hangzott el a híres hegyi beszéd. Boldogok a lélekben szegények, mert övék a mennyek országa. Még sehol nem éreztem ilyen mélyen Jézus jelenlétét. Milyen felemelő, egyszerűen csodálatos. Nagyon hálásak vagyunk. A szakadék hegyén Jézus elmenekült üldözői elől. És ez a Táborhegy, ahol Jézus színeváltozása történt.
A Genázáreti tó és környéke megnyerő alkalmat kínál egy zarándokút és egy turista látogatás egyesítésére ezen a vizekben gazdag, csodás bibliai tájon. Hóborított a hegyek tele kisvárosokkal, falvakkal és sokféle szállás lehetőséggel. Izrael teljes hosszában számtalan gyönyörű látnivalót találhatsz, amelyek mind a modern Izrael részei. És a távolság igazán nem nagy közöttük. Ahogy Jeruzsálemhez közeledett és meglátta a várost, könnyekre fakadt. Kétségtelenül Izrael koronájának legszebb ékszere Jeruzsálem. A hit és a remény városa Jeruzsálem már több ezer éve különlegesen jelentős hely a világ összes népének számtalan generációja számára. Az ősi és a modern egy csodálatos ötvözetét találod Izraelben. A minden nemzetek temploma az olajfák hegyének oldalában, a Gecemáni kertben 1000 éves olajfák között épült. Itt töltötte Jézus az elfogatása előtti utolsó óráit. A Cion hegyen költötte el utolsó vacsoráját szeretett tanítványai körében. És vállán a kereszttel elindult utolsó útjára, mai nevén a Via Dolorosa. Az út itt a Golgotán, a Szent Sír templom helyén ért véget. Ez a keresztrefeszítés, a temetés és a feltámadás színhelye. Ma talán könnyebben, mint valaha, a szent helyek érintésének páratlan élménye a tiéd is lehet. A felejthetetlen pillanatok élménye, az érintések igézete örökre a szívedbe zárkózik.